püspöki lelki gyakorlatos szentbeszédeket tartott Spány Antal megyés püspök a székesfehérvári székesegyházban a nagy hét első három napján. Istennek terve van velünk, hangsúlyozta a főpásztor, nevünkön szólít bennünket, kiválasztott, mert bízik bennünk. Feladatot bízott ránk, amelyet a lélek erejében, Isten közelségében tudunk teljesíteni. Első lelki gyakorlatos elmélkedésében a megyés püspök kifejtette. Általában megvan a tervünk saját életünkre vonatkozóan, Isten azonban nevünkön szólít bennünket, célt ad az életünknek, amit meg kell valósítanunk. Amikor az irgalmasság szent évét ünnepeljük, akkor ez az év arra hív bennünket, úgy érzem, hogy az Istennel még szorosabb kapcsolatba lépjünk, bontsunk le falakat, amelyeket bűneink, a világ, a megszokás épített Isten szíve és a mi szívünk közé, és amely eltávolít bennünket az Istentől. Ezt az Istenhez való közelítést szerettem volna úgy a hívek lelkébe belecsöpögtetni, hogy arról beszélek, hogy az Isten szeretetében megszólít bennünket. Értsük meg, tapasztaljuk meg, fedezzük fel az Isten szeretetét, aki a maga jóságában, szeretetében nem csak úgy szeret bennünket, mint sok milliárd embernek egyetlen részét, hanem egészen személyesen, névre szólóan, egészen sajátosan szeret bennünket. Személyre szólóan, saját nevünkön szólít meg bennünket. A Jelenések könyvének elején olvassuk, hogy a győztes egy fehér követ kap, amelyen egy új név van, amelyet az Isten ismer, és az, aki megkapja, a bensőséges szeretetet jelenti. Ez a néven szólítás, ez a saját néven szólítás. Az embernek örülni kell annak, hogy Isten ilyen szeretettel szeret bennünket, és erre meg kell próbálni válaszolni, amely egyetlen lehet, a szeretet szeretetet ébreszt, hát egészen szeressük az Istent, egész szívvel adjuk magunkat az Istennek, hiszen ő is teljesen nekünk adta magát. A püspöki lelki gyakorlat második alkalmán Spány Antal püspök arra mutatott rá, hogy Isten, aki megszólít bennünket, sajátos, egyedi feladatot is ad nekünk, fontosak vagyunk számára. Az ember küldetése a világban az, hogy Istent képviselje, Istenről tegyen tanúságot, hogy Isten országát építse, hogy azt a szeretetet, amelyet Istentől kaptunk, azt csorbítatlanul adja tovább a világnak. Ez a küldetése minden keresztény embernek. Erre hív bennünket az a feladat, amelyet a keresztségben kaptunk, amely kiteljesedett bennünk a bérmálás szentségében, és amelyet világosan tanít az egyház egész 2000 éves történelme, hiszen mindig tanúságtevők történetéről beszélünk, olyanokról, akik életüket odaadták Krisztusnak, és életükkel tudták igazolni szavaiknak a hitelességét. Nagyon fontos, hogy az ember ne kényelmesen élje a maga hitét, ne nyugodjon bele, ne törődjön bele abba, hogy a világ rossz irányba megy, nem tudunk rajta segíteni, ne sopánkodjunk, ne siránkozzunk, ez fölösleges, ettől nem lesz semmi jobb, hanem próbáljuk meg oda tenni magunkat. Imádság, szeretet, szolgálat és az okos beszéd által. Okos beszédet mondok, mert a buta beszéd az mindig rombol. Okosan kell beszélnünk, tudni kell az egyház tanítását, és arról kell beszélnünk, azt kell továbbadnunk papoknak és híveknek, kinek-kinek a saját küldetése, a saját életállapota, a saját körülményeinek megfelelően. Végül a főpásztor arról beszélt, hogy akit az Úr meghív, annak nem csak feladatokat ad, hanem erőt is a megbízáshoz. Ez az erő különböző karizmák formájában jelentkezik. Nem rendkívüli dolgokat kell véghez vinnünk. Nem olyan dolgokat, amelyekhez hasonlókkal nem találkoztunk még soha a világban, hanem azt jelenti a karizma, hogy ahhoz kapok erőt, hogy ami az én dolgom ma itt, azt meg tudjam tenni, hogyha akarom, ha Istennel együtt akarok működni, ha oda akarom adni a szívemet, a lelkemet, az ajkamat, a kezemet, hogy általam legyen jelen a jó Isten a világban. Ezt az erőt az Isten az imádságon, a szentségeken keresztül, a keresztény közösségben adja meg nekünk. Csak nyissuk meg a szívünket, hogy Istennek ez a szeretete erőként áradjon belénk,
És akkor ez a szeretet fölemel minket. És a mi tanúságtételünk által, amely lehet, hogy csak mustármagnyi, de amely majd felnő és megnő, így tudjon tanúskodni, így legyen eredményes, és így épüljön valahogy Isten országa. Így lebomlanak a falak, lebomlanik a távolság, megszűnik a távolság, amely Isten és az ember világa, az Isten gondolata és az ember célja között van, és oda tudjuk adni magunkat az Istennek, így talál az ember önmagára, és így találja meg a vágyott békét és örömet mindennapjaiba Isten kegyelméből. Spánya Antal püspök nagyheti elmélkedéseinek végén azt kívánta, hogy az idei húsvéton új látásmódra jussunk. Szülessen újjá bennünk, hogy meghívást kaptunk az egyház közösségébe, amelynek tagjai vagyunk. Kövessük hát Krisztust saját életszentségünk útján az egyházban, Mária oltalmában. Aki mindvégig hűséges, kitartó, az nyeri el az örök életet.